Nagyon sok régi magyar recept van, amely belsőségből készül. Ez a máj is egy ilyen recept, egy egészen különleges máj-vetrece. A legtöbb ilyen régi étel, főleg ha disznóságból készül, akkor azt úgy kezdjük, hogy sertészsír, hagyma. Sertészsíron a fél főre vágott hagymát jó üvegesre ledinsztelem. Alacsonyabb hőre rakom, és szépen lassan jó puha krémesre ledinsztelem. Azért kell szinte teljesen készre dinsztelni a hagymát, hogyha a májhoz használjuk, mert a májnak csak néhány perc kell a hőkezelésből, és már kész is, tehát nem szabad sokáig sütni, főzni a májat, mert akkor is bekeményedik. Márpedig a máj akkor finom, hogyha átfőtt, de még jó puha krémes a belseje. Amíg ez dinsztelődik, és nagyon odafigyelek, addig fölaprítom kis csíkokra a májat, és ilyen hüvelykújnyi csíkokra fogom felvágni. Próbálom egyenlő vastagságúra, hasonló vastagságúra szeletelni, hogy egyszerre készüljenek el. Mitől lesz ez vetrece? Minden vetrece étel savanykás ételt, egy savanykás raggus ételt jelentett. Ezt lehet hússal is, vesével is, májjal is készíteni. Azért az ilyen részt vágjuk ki a májból, ahol az erek mentek, mert az nem tud átpuhulni. Viszonylag sok hagyma kell, tehát most ehhez az adaghoz egy nagy fej hagymát használunk, mert a hagyma adja a szaftot. És hogyha ilyen szép lassan dinszteljük meg, akkor annak ellenére, hogy nem pirítjuk, édesedik. A májjal meg, mint tudjuk, finomak az édes köretek. Itt ebben az esetben majd a hagyma adja az édességet, és a savasságot pedig kétféle mustárral és tejföllel fogom elérni. Hogyha valaki ennél jobban szeretné savanyítani, ami gyakran előfordul, lehet citrommal vagy ecettel, gyümölcsecettel még növelni a savasságot. És érdemes onnan kezdve nagy lángon dolgozni, amikor bekerül a máj, hogy tényleg néhány perc alatt elkészüljön. Mikor ilyen gyönyörűen megdinsztelődött a hagyma, most már kezdene sülni, kezdene pirulni, mert kipárologta a nedvességtartalmát, akkor jöhet rá a máj. És egy picit följebb lehet rakni a hőmérsékletet. Ráteszem a mustárt, kétfélét, magosat és normál mustárt. Major Anna a fő fűszere. Hoppá, elfújja a szél. Jöhet rá bors. Azt még majd tálalásnál is lehet frissen őrölni rá. És majd a tálalás előtt jön a só. Most vágok rá gyorsan még egy-két gerett fokhagymát, csak ízfokozónak. Nem szeretném nagyon érezni a fokhagyma ízét. És amikor már kifehéredett a máj minden oldala, akkor egy pici vizet teszek rá. De inkább többször keveset, mint hogy túl higítsam. És egy kicsit dinsztelem. Közben előkészítem a tejfölt. Egy ilyen adagra körülbelül 1,5-2 deciliter tejföl is mehet. Jöhet bele egy kis só, nagy csipet, elkeverem. Teszek még egy kis vizet, hogy tudjak majd kiegyenlíteni hőt, tudjak szaftot jobban mondva kivenni a tejfölre, meg egyébként is, ezt gőzgombóccal szoktuk tálalni, és ahhoz kell a szaft,
legyen mit feltunkolni azzal a gőzgombóccal. Kiemelek egy kis lét, és jól elkeverem a tejföl, sós tejföllel, teljesen tomómentesre. Ha tudok, akkor még egy picit kiemelek, hogy biztos ne csapódjon ki a tejföl. És aztán ezt az egészet visszaöntöm rá. Most még forralok egyet, na így nem lesz darabos a tejföl. Forralok egyet, ez tényleg 5-6 perc és kész. Kóstolunk, ha kell egy kis savakot citrommal, vagy ecettel még savanyítjuk, ha só kell, akkor megsózzuk, és tálalásnál friss borsot adunk mellé. Természetesen nem csak gőzgombóccal finom, hanem egy jó ropogós héjú kovászos kenyérrel is.